Na, sziasztok, itt újra ezt után. Látjátok ezt? A fóliában vagyok. Tele palántákkal, amiket mindig meg kell öntözni. Vannak itt paprikák, saláták, erre felé vannak az uborkák, vagy a paradicsomok. Dígyék is vannak itt, meg paradicsomok is. Ez a saláta. És most a kívás, most egy pikírozó kívás fogok rendezni a következő képen. Ezt is nézzétek meg közelebbről. Ezt. Tehát itt ilyen picike magok vannak. Amit így kell betenni, és így betakarni. Tehát itt pedig egy kis lyuk van, amivel be kell tenni ezt a káposztamagot. Be kell nézni, hogy lent van-e. Hogyha lent van, akkor bárcsak be kell takarni. Úgyhogy eszek elő egy másikat. Így. Gyors. Tehát felmerül a kérdés, hogy kell csinálni? Ezzel le kell nyomni mindet, valahogy így. A gyorságot nem fogok ebből csinálni, mert ha gyorsan csinálom, elbaszom. Tehát most ilyen lyukakat csináltam éppen. A következő adén mivel kell bepikírozni. Ezzel a maggal. Ez egy fejes káposztamag. És honnét? Itt van ez a Captain F1. Ez 10 000 darabos. Tehát ide van írva, hogy fejes káposzta. Ezt nehéz jól megcsinálni, mert könnyen kiesik az ujjból.
amivel beleteszem. Hát, hogyha kettő kerül bele, akkor ki kell venni. Nem kerül bele kettő. Hát egyesével azt mondja, hogy túl hosszú idő. Nem tudom, ki látja, de csak egy van ebben. Hát most ezt szépen beleteszem, ezek pici pontok, így könnyen kicsúszik a kézből. Nem tudom, ki látja, de kettő van ebben a, ebben a lyukban. Ebből ki kell venni egyet. És átvenni egy másikba. Na, most már így egy van. Gyorsabban meg tudja csinálni, de, de az függ a kézügyességtől. Ah, megint! A vizes föld úgy vonzza magához, mint a mágnes. Ajne! Kezdem így egy. Oké. Okay. Látjátok ebből? A magukból alig fogyott, és most nézzetek még közelebbről. Tehát így néz ki, most jelenleg. A következő lépés, hogy beljebb nyomni, úgyhogy aztán be tudjam takarni. Na ez jól van így csinálva, úgyhogy ezt be lehet nyugodtan takarni. Még ezt is már beljebb van, de ezt viszont le kell nyomni a lyukba.
feljebb. Nézzük meg, hogy még mit ki. Ez nem kéne ide. Na, ezt még meg kell takarni. Ezt még lejjebb kell nyomni. Ezt is lejjebb. Ja, megvan. Na, így kell kinéznie. Köszönöm. Jó. Ez a legnehezebb pikírozó kihívás. Ezt viszont könnyebb bepikírozni, mert csak egyszerűen be kell tenni ebbe a tárcába, amikor ez innét kinőtt, vagy amikor ez ki fog nőni. Jó, így már is lehet vinni. Már csak pár hetet kell várni, amíg kinő. És akkor már többször sem kell öntözni. Tehát ebből fog kinőni fej és káposzta, és amikor kész van, vagy inkább nagyobbra dő, akkor már el lehet ültetni. Majd kiszíveten elültetjük. Ha tetszett, iratkozzatok fel a csatornámra, lájkoljátok a Facebookon, kövessetek Twitter és figyeljétek a weboldalom, tehát... Ez volt már a pikírozó kihívás. Talán még egy pikírozó kihívást fogok majd rendezni, de...
De nem ilyenek. De nem ilyen, de hogyha egyáltalán nem, majd a apám kérni fogja. Úgyhogy ez volt a Pikiokiás, szevasztok!